kíváncsiak vagytok, hogy miért szőrös ez a kamera, akkor maradjatok velem. A mai nap, a mai adásban szeretnék nektek bemutatni valakit, egy olyan személyt, akinek egy nagyon érdekes hobbija van. Márha nevezhető ez hobbinak, de erről majd bővebben ő fog nekünk mesélni. De előtte még gyorsan kinézünk a piacra, mert nem reggeliztem úgy, hogy valamit gyorsan, ha még marad rá idő, akkor gyors bekapok valamit. Ennyi múlott, hogy majdnem sikerült reggelizzek, úgyhogy most éhes gyomorral kell nekivágjak ennek a mai vlognak. Na de se baj, majd ebédkor bepótolom. Brunca! Szia, Blöki! Szia, Blöki! Te jó nagy Blöki vagy! Ő itt Kerekes Évi. Sziasztok! És áruljuk el a nézőknek, hogy mi a hobbid? Az én hobbim hegymászás, és akkor fogok indulni a pábamászt ismét. Bemehetünk és akkor majd mesélsz róla még egy picit. Ha a kutyák nem fognak engem megenni. Milyen felszerelésekkel indultok ti neki egy ilyen hegymászásnak? Vagy inkább kezdjük avval, hogy hova is mentek egyáltalán. Mert olyan fura neve van neki, amit nem tudtam megjegyezni. Nem, hát igen, nehéz megjegyezni. A Himlung Himára megyünk, ami az Annapurna régióban található, és 7126 méter magas. Nagyon bízunk benne, hogy sikerül a csúcsmászásunk, mert elég sokat készültünk rá. És azt tudni kell még, hogy itt az alaptábor rendkívül magasan van, 4960 méteren. Aha. Tehát egy hangyányit magasabban, mint Nyugat-Európa legmagasabb pontja a Mont Blanc. Hát ott fogunk sok napot eltölteni, de Katmanduból mire eljutunk az alaptáborba, az 6 nap lesz, ebből aha, egy nap autózás és 5 nap gyaloglás, és ezt az összes cuccot mindet vinni kell majd. Ami csak ennyi. Tehát, ami csak ennyi. Illetve hát még gondolom van még egy-két apró cseprő dolog, ami még be fog kerülni a táskába. Így van. Na mindjárt részletesen is kitérünk a felszerelésre, hogy mi micsoda és hogy mire használatos. De tényleg röviden, nagyon gyorsan. Ez nagyon cuki, ez olyan jó lányos színe van neki. Hát és ez a hálózsákotok. Ez a hálózsák, így van. Ami elméletileg mínusz 40 fokig oké. Aha. Nagyon bízok benne, hogy az életben soha nem kell mínusz 40 fokba kipróbálnom ezt a hálózsákot. De mi volt a leghidegebb, amiben aludtatok, vagy voltatok? Eddig a leghidegebb az mínusz 30 fok volt, és a Razdálnál a tetején 6100 méteren aludtunk mínusz 30 fokban, és egy enyhe 50-60-70-es szélben. Úristen! De sátorban. És ezek mivel vannak bélelve? Ezek libapehellyel. Pehelyi tollal vannak véleve, nagyon jó puha. Hát nyilván ez most össze volt egy kicsikét nyomókázva ebbe a kompressziós zsákba. Aha. És ilyenkor összetömörödik a pehely, de szét kell húzgálni, adni kell neki egy picike időt, és akkor észhasztél. Szóval ez a szöges puha, ez nagyon komoly tudsz hallad. Na, ezzel a szöges izével, amit egyébként hágóvasnak hívnak, ezzel fogunk tudni fölmenni majd a havasjeges hegyoldalon, és ezt szoktuk fölkötni a bakancsunkra, ami nekem most már hál' Istennek van egy ilyen duplex bakancsom, aminek van egy belső bélése, amit a lábamra húzok, és hát a sátorban, amikor bent vagyunk, akkor én ezt leveszem, és ebbe vagyok, és így nem fog fázni a lábam, illetve eddig nem fázott a lábam. És akkor szépen erre a bakira felszereljük ezt a fantasztikus kis eszközt. Jó, befűzzük. Egyébként ezt kötözős hágóvasnak hívják. Erre a bakancsra lehet fél automata és automata hágóvasat is szerelni, de én most ezt fogom elvinni magammal, mert ez a legkönnyebb hágóvasam. Aha, és ez mit jelent, hogy fél automata, meg automata? Automatikusan fölmegy a jégem, vagy... Nem, hanem vannak ilyen kiképzések a bakancson hátul. Itt ilyen peremek, ami most éppen nem látszik, de a másikon tudom mutatni, itt. Aha. Amire föl lehet pattintani a hágóvasra felszerelt kis fém lemezkét, vagy fém tartót. Aha, és akkor csak és nem kell kötözni. Csak belelépsz. Ezt a
madzagos dolgot ki lehet hagyni belőle. Meggyorsítja, gyorsabb a felvétel. Gyorsabban föl lehet venni ezt a cipőt, illetve a vasat a cipőre. Gyerekom a világos része, hogy látszódjon. Jól. És akkor ez a cipő, amit... De ezt így felszerelve viszed magaddal, vagy... Nem. Vagy ezt úgy rárakod? Kint veszem fel rá, így van. Tehát az annyi, hogy felveszem a felsőt. Rá cipőt. Aztán egy ilyen igazi jó kis önvédelmi cipőcske. A csirke csákány szerintem. A csirke csákány. Az is jó kis tudsz, a csákány, mert mindjárt meglátjátok. És itt van a csákányunk, a kedvenc eszközöm egyébként. A csákányok csákánya. A csákányok csákánya. Ez mi, Évi? Ez egy túra jégcsákány, és mi most ezzel fogunk fönnmenni, ha minden igaz. Nem lesz szükségünk technikai jégcsákányra, ami kicsit másképp néz ki. Ez arra szolgál, hogy egyrészt a túrabot kiegészítéseként vagy helyett, illetve hogyha megcsúszunk a gleccseren vagy a férnes jeges havas részen, akkor meg tudjunk állni. Most nagyon sokat gyakoroltuk ezt a hegyekbe, hogy lehet ezzel megállni tulajdonképpen. Mi rendesen csúszkáltatok le a gleccserő, és akkor mint a filmekbe így belevágni? Nem úgy, hanem így. Tehát ennek az a lényege, hogy amikor sétálsz, akkor a kapának kell előre néznie. Uh-huh. Ez a kapa. Ez pedig a csőr. És a kapa néz előre. És azért, hogyha véletlen hasra esel, akkor ne szúrja ki a szemed. Aha. Aztán, hogyha jól elesel, véletlenül, vagy kicsúszol a partiból, akkor ezt így magad elé kell rántani, ráfeküdni, és nyomni bele a hóba a jégbe. Aha. És szépen ez a csőr meg fog téged a hóba jégbe. Nyilván azért tenni kell mást is, a lábadat is kell használni majd a végén. Tehát erre van egy külön technika, amit meg kell tanulni, gyakorolni kell. Hogy ha esetleg vészhelyzet van, akkor ne, akkor gondolkodjuk, hogy most mit is kéne csinálni. Nagyon játékos a tanulási fázis, ezt fönt mindig a magasabb hegyek oldalán, azért a nagyobb túra előtt mindig ezt begyakoroljuk, mert hát kopik a tudás, és hát az ismétlő tudás. Így van, meg jó az edzésbe tartani magadat, nem? Így van. Amit észrevettem még rajta, hogy ugye milyen nagynak tűnik, de amúgy tök könnyű, ugye alumíniumból van az egész. Igen, alumínium. Most legutoljára most melyik hegyen voltatok? Jól emlékszem, a Lenin csúcson, igaz? Most legutoljára Lenin csúcson volt. Amiről készült egy rövidke kis videó, ami körülbelül olyan fél órás lett, de készült. Amit majd feltöltünk Évinek a YouTube csatornájára, amit természetesen be fogok linkelni ide a videó alá, hogy ti is meg tudjátok nézni, meg még van ott egy-két videó. Így kép. Van, egy-két videó, ami a korábbi mászásoknak a videó. Úgyhogy ne felejtsetek el, hogyha még szeretnétek hasonló hegymászós videót, akkor iratkozzatok fel Évinek a csatornájára. Köszönöm előre is. Mert fog majd feltölteni. Ha már a felvételeknél, meg a videóknál tartunk, akkor mindjárt hoztam neked a kis kamerát, ami itt van ebbe a táskába. Jó. Én mindjárt oda is adok. Én is elárulok egy kis kulisszatitkot. Készítettem neked egy kis modifikációt ezen a gépen. Tessék. Ó, anyám. Ő lenne a kis modifikáció. Ennek igazából az a lényege, hogy... Tehát belefúj a szél a mikrofonba, és olyankor nem lehet érteni senkinek a szavát. Tehát olyan ilyen zúgó lesz a felvétel. És ez a kis szőr pamacska a tetején, amit ráragasztottam, az egy picikét csillapítja ezt a szeles dolgot. Nem fogja 100%-osan megszüntetni, de valamennyire csillapítani fogja. Mondhatjuk, nem tudom, mi van ráírva. Elbrusz. Nem tanultál oroszul? Én nem. Én még olyan fiatal vagyok, hogy én még nem tanultam. Ez Elbrusz. Honnan hoztam. Aha. Tehát mondhatjuk, hogy ez a legfontosabb hegymászó kellék. A pálinka. A pálinka. Így van, magyar elni indulja pálinka nélkül.